Sziasztok, én Vlad vagyok, mai témánk pedig a pávaság lesz, mert mostanság a fiatalok pávaságra költik ilyen színes ruhákra, rajzfilmes pólókra költik a pénzüket, nem hogy ilyen magyaros pólókat vennének, nem, inkább értelmetlen rajzfilmeseket. Na, akkor kezdjünk is bele, fogok egy utcait, 2 utcait és egy bulisat fogok mesélni. Utána vége, még utána mondok valamit. Végis. Na, akkor kezdjünk bele. Az egyik úgy kezdődött, hogy megyek a Pécsen lakok, megyek a 48-as térhez a 60-as busszal, leszállok, és ott egy középiskola, abból özömlött ki a páva a gyerek. Nem is mertem rájuk nézni annyira, meg mind ott láttam 2 DC cipőst, egy DC pulcsist, de 2 rockert láttam csak. 2, az nagyon kevés. Mostanság rockerek. Ja. De egyébként egyre ránéztem, és az is morcosan nézett vissza. Fú, nagyon örültem a pávákat. A másik meg úgy volt, hogy a buszon vagyok, a 60-ason, és ott is egy mustárszínűs nadrágos, azt hiszem meg egy kalapos uborka volt rajta a pólóján, aki steppelt egy diszkógömb alatt. Jó van. Na igen, és annak olyan Slenderman csaja volt, ember. Szerintem meg volt 1,80 magas. Majdnem lefejelt a jelzőlámpát a buszon, amivel jelzi, hogy le lehet szállni. Majdnem lefejelte. Én lehet, hogy kérdezitek, miért vagyok így sapkában vagyok szemüvegben, mert milyen vagyok? Na. Igen, és a bulis pedig az, hogy nemrég volt nekem a Halloween-i bulim, tegnap, nemrég, és ülök a haverokkal, beszélgettünk a videókról, Minecraft meg ilyenekről, hogy milyeneket csináljunk, majd fogok is Minecraftról videózni, és ülünk, és oda nézek a kapuhoz, bejárati kapuhoz, és mit látnak szemem? 6 páva téved be a buliba. Mi a faszomat keres ott 6 páva? Miért nem mennek inkább vissza pávagni? Hülye pöcsök. Remélem páva gyerekek nézik ezt a videót, mert azoknak, akiknél ilyen hülye fölött hajuk van, elzsírozott szar, meg minden fos, táncol uborkás pólójuk, meg színes nadrágjuk, meg minden DC szar. Az annyira nem, az szerintem jó, drága is. Ja, és még azt szeretném mondani, hogy eltérek erre a páva dologról, hogy mostanában Minecraftot fogok csinálni, meg Euro Truck Simulátort. Ez kicsit akadni fog, mert 4 gigája maximum, és bandicam-mel még kicsit jobban fog akadni, és ahogy le kell majd vennem, tehát ratyi grafikában fogok videózni, mert nekünk is 4 giga ramunk van, és kicsit laggol. Meg izére fogok videózni, J-Portable-ről, ja, arra fogok. És akkor ennyi lett volna ez a videó. Ha tetszett, lájkoljátok és iratkozzatok. Sziasztok!